Negyedik ekloga. Kérdeztél volna csak magzatkoromban. Ó, tudtam. Tudtam én. Üvöltöttem. Nem kell a világ, goromba. Tompán csap rám a sötét, és vág engem a fény. És megmaradtam. A fejem rég kemény. Stüdőm erősödött csak, hogy annyit bőgtem én. S a vörheny és a kanyaró vörös hullámai mind partra dobtak. Egyszer el akart nyelni, aztán kiköpött a tó. Mit gondolsz, miért vett mégis karjára az idő, s a szív, a máj, a szárnyas két tüdő, a lucskos és rejtelmes gépezet hogy szolgál? Ó, miért? S a rettentő virág nem nyílik még húsodban tán. A rák. Születtem, tiltakoztam, s mégis itt vagyok. Felnőttem, s kérdezed miért? Hát nem tudom. Szabad szerettem volna lenni mindig, s őrök kísértek végig az uton. Jártál szellőtől fényes csúcsokon, s láttál, ha este jött, a hegyre töpped bokrok közt térdepelni egy jámbor őssutát. Láttál napfényben álló fatörzsön gyanta csöppet, s mezítlen ifjúasszonyt folyóból partra lépni, s egyszer kezedre szállt egy nagy szarvasbogár. Rapságból ezt se látni már. Hegy lettem volna, vagy növény, madár, vigasztaló, pillangó gondolat, tűnő istenkedés. Segíts, szabadság! Ó, hadd lejjen meg végre honnomat, a csúcsot újra, erdőt, asszonyt és bokrokat, a lélek szélben égő szárnyait, és megszületni újra, új világra, mikor arany gőzök közül vakíts, új hajnalokra kél a napvilága. Még csönd van. Csönd, de már a vihar lehel. Éred gyümölcsök ingnak az ágokon. A lepkét könnyű szél sodorja, száll. A fák között már fuvall a halál. És már tudom, halálra érek én is. Emelt s lejt a hullámzó idő. Rab voltam, és magányom lassan növekszik, mint a hold karéja nő. Szabad leszek. A föld feloldoz, s az összetört világ a föld felett lassan lobog. Az írótáblák elrepettek. Szállj fel, te súlyos szárnyú képzelet. Ring a gyümölcs, lehull, ha megérik. Elnyugtat majd a mély, emlékkel teli föld, de haragott füstje még szálljon az égig, s az égre írj, ha minden összetört. 1943. március 15.